Na, sziasztok! Egy körülbelül 6,5 órás telekocsis út után már itt is vagyunk Villachban, a szálláshelyemen. Itt van a kis parkoló, itt van a bicikli, és itt tudtam bejelentkezni. Most nincsen kiszolgáló személyzet, tehát itt kellett egy kódot beütni, amit megadtak nekem, és ez alapján tudtam a kulcsot megszerezni. Szóval ez már megtörtént, és már le is rakodtam, és most elmegyek bevásárolni. Vasárnap van, június 25-e, és bolcár van egész Ausztriában. A vasárnapot itt jóval komolyabban veszik, mint nálunk, tehát valószínűleg csak egy-két kebabost fogok találni, vagy valami hasonlót, de nekem ez bőven elegendő. Szóval ez van hátra ma, egy vonatjegyvásárlás, és a mai napot ezzel nagyjából be is fogom rekeszteni, és holnap a Malta Tált veszem célba, ami egy izomvölgy, ahogy én mondani szoktam, tehát az Alpok egyik nagy völgye. Szóval ez lesz a holnapi program, és ezen felül pedig egy csodálatos Alpok kerékpártúra veszi kezdetét, egy 2 hetes időtartamban. Nagyon kellemes kikapcsolódást kívánok mindnyájótoknak, és tartsatok velem! Na most éppen biciklizek ki a vasútállomásra, az első magashegyi túranapomhoz, és mit látok? Hát erre a kis lelki finomságra hadd hívjam fel a figyelmeteket. Itt csatornázási munkák történhettek, és hogyan lehet ezt esztétikailag szépen betemetni? Hát így. Kis hajó, előrébb még egy madár is van. Ez igen, és akkor ez Villach főutcája. Jó reggelt kívánok! Immár Spittal an der Drauból jelentkezem, és ez a nap lesz az első magashegyi túranapom. A Malta Tálon fogunk felmenni, a vízesések völgyében, így is szokták hívni az osztrákok, és egyébként ezek az első 3000-es csúcsok, amik itt vannak a környéken, ahogy kelet felől, például Magyarország felől jövünk, szóval nem babra fog menni innentől a játék. Gyönyörű völgyben fogok majd feltekerni, látni fogjátok, nagyon szép erdős, szerpentines felső része van, és rengeteg vízesése, ahogy említettem, szóval van mit legyűrni, van mit leküzdeni, van miben gyönyörködni, és van miben felbiciklizni, hiszen 2000 méteres tengerszint feletti magasságot, hogyha minden igaz, el fogok érni. Tartsatok velem, és akkor haladjunk. Self-destruct is what we do when we're together, me and you. We're so in love, but out of touch with all the damage we could do. What we had was beautiful until the moment it was through. But when all you're left with is wreckage, it's time to face the truth. I didn't wanna be the one to say so. You didn't wanna be. Hú, na, elfáradtam kicsit, itt egy székre ülök. Illetve, hogyha jobban meggondoljuk, nem is fáradtam el. Na és akkor itt van egy információs tábla, balra lesz a Malta Tál.
egyértelmű, hogy ezt az irányt fogjuk innentől követni. Itt van a fizetőkapu. Én ezt ingyenesen szoktam megoldani itt Ausztriában, mint ahogy most is. És ahogy a tábla mutatja, itt rögtön 13%-os emelkedő következik. Úgyhogy kitartás, Bence! Now we carry the scars around, falling in further down into the fights we both allow. And I kept on thinking, if we keep on sinking, then we're gonna drown. I didn't wanna be the one to say so. You didn't wanna be the one to let go. But I know that we both know. I know we couldn't keep this. Had to break it off for a million reasons. To bring it back to life was beyond our reaches. Now you're just a stranger. Nos, egy egészen elképesztő osztrák találmányhoz érkeztünk. Elvileg ezt a gombot megnyomom, és az a piros lámpa ott egyszer csak majd zöldre vált nekem. Egy lámpa csak nekem, az igen. És akkor ezen a 91 méter hosszú, hajtűkanyaros alagúton át tudok biztonsággal kelni. I miss acting first, but I don't miss getting hurt. I miss who I was when you were around. I miss the ups but not the downs. But I'll hold on to every second we have without regret. Cause now you're just a stranger with all my secrets. Na, sziasztok! A Köln-Brain-Speicher nevű mesterséges tavat elértem, illetve annak a gátját. Most éppen ezen sétálok. Hát mutatom körbe ezt a, hát nem is tudom, tájnak nevezzem-e, világnak nevezzem-e, elképesztő hely. És egyébként Ausztria legmagasabb gátján vagyok, 200 méter magasan. Én itt most teszek egy kis sétát, nem lesz rövid, de szerintem teljesen megéri. És akkor itt a lábam alatt gyakorlatilag a mélység. Ez egy Airwalk nevű hely, és hozzácsatolták ehhez az építményhez, hát szerintem megérte. Kicsit elrébb jövök, és ezt nézzétek, hát ez az a bizonyos 200 méter lefele. Fantasztikus, ott egy gyalogút is felszerpentinyezik. És itt egy segéd tavacska is itt van. Na, úgyhogy egyelőre ennyi volt a nap, még egy legurulás lesz. Volt egy olyan tervem, hogy arrafele még teljesítek egy kis szakaszt, és az Osnabrücker hüttét megnézem, de ezt most jegelem, mert kicsit elfáradtam, és az idővel is megcsúsztam, de így is lesz egy 110 km a mai napra, amit letekerek, illetve egy 1300 méteres szintemelkedés körülbelül, de lehet, hogy 1400 is összejön. Szóval elég ez mára. Jöjjön a gurulás, és utána holnap jön egy olasz-szlovén szakasz. Driver got distracted and as a result got in an accident. In the sky to shoot self-defense, lost his memory at any expense. And then the witnesses went on to describe that in the window was a bearded guy. Now on the radio, TV and the press release, they're looking for the bearded man, because the man with the beard has a criminal mind. They're looking for the bearded man in the window.
terrorists. They're looking for the bearded man in the window. Hello, hello, üdvözlök mindenkit! A helyszínünk immár Olaszország, és Tarvisio Boscoverde vasútállomásnál vagyok. Mutatom körbe a tájat, gyönyörű, és az is látszik nyilván, hogy felhősödik az ég. Hát ugranom is kellett a B-tervre, mert már a Vršić hágót néztem ki Szlovéniában, de úgy néz ki, hogy ezt a napot, legalábbis a túranap második felét, közben a vonat eléggé csikorog, ahogy megáll. Szóval el fogja mosni az eső, és ennek következtében egy alacsonyabb hágót néztem ki, tehát 1610 méter helyett 1156-on fogok csak átkelni a Passo del Predilnél, és ott jutok majd át Szlovéniába, és ott tudok legurulni Bovecig. Tehát egy rövidebb nap jön, de nem lesz unalmas. Itt lesz a Predilitó, ahol egyébként tavaly is jártam, és utána megyek majd föl a hágóhoz, és legurulok Bovecbe, hát valószínűleg már esőben, de ezt majd meglátjuk. Az égiek, hogy mit tartogatnak, azt nyilván sosem lehet tudni. Bárhogy is alakul, tartsatok velem! Biztosan mindenki tűkönül a kíváncsiságtól, hogy van-e méhecske Olaszországban. Hát jelentem, van. Ez az imént csípte meg a jobb kisujjam begyét. Nagyon szépen köszönöm. Azt is mutatom, hogy miért álltam meg. Kérem szépen, itt van egy vízesés. Teljesen a semmiből szakad alá. Ezrek tolanganának nálunk körülötte, hát itt kicsit jellegtelenebb környezetben van szerintem, de azért szép. Na, itt vagyok a Predilitó parkolójában. Több irányból is lóg az esőlába, és ilyenkorra jósolták az első viharok megjelenését. 1:30 van egyébként. És én arra gondoltam, hogy jobb hiány betámadom a hágót, a Predili hágót, 1556 méter magasra kell majd fölmenni. Most kb. 970-en vagyok, tehát nem olyan nagy, amit még ki kell mászni. Hát menjünk neki, aztán majd reméljük, hogy nem történik semmi nagy baj. Na kérem szépen, a Passo Predil elérve 1156 méter magasan, itt van a tábla, és mutatom körbe a tájat, hát az olasz oldalon gyönyörűen úsznak befele a felhők, és el is kezdett esni az eső annak rendje és módja szerint. Nem összefüggőnek látom a felhőtakarókat, nem tudom, hogy milyen időben fogok lemenni, de egyet ígérhetek, látni fogjátok.
Na, megálltam itt egy fa alatt, elkezdett komolyabban hullani az eső, a táskára rákerült egy vízálló borítás, valamint a cipőmre egy Kamási nevű ruhadarab. Menjünk tovább Bovec felé. Jó reggelt kívánok, sziasztok! Hát ahogy a híres mondás tartja, ez itt a kert. Ameddig a szem ellát, hegyek, felhők, és ezeknek a kellemes egyvelege összjátéka látható, és itt van a Bovec tábla, innen indulunk, és egy kb. 25 kilométeres út vár rám, nem tudom pontosan a hosszát, viszont a recepciós beszélt rá erre az útra, mert én arra gondoltam, hogy eléggé hűvös lesz, tehát 11 fokot mond majd az előrejelzés, de megmutatott, hogy ott süti majd a hegyoldalt a nap, és semmi probléma nem lesz. Hát akkor induljunk neki, innentől minden az ő felelőssége, de én azt gondolom, hogy gyönyörű lesz, egy keskeny, nagyon kellemes panorámájú és nagyon pazar út következik, nagyon szép utazás jön, tartsatok velem és nézzük! A helyszín időközben Lokpot mangáltam, és mivel kisütött a nap, és mivel most kezdődik az emelkedő krémje, ezért a továbbiaknak nekivetkőzöm egy kicsit. Na és akkor itt kezdődik el a tulajdonképpeni Mangárt út, arra 22%-ra ott felhívnám a figyelmet. Nyilván nem az egész út lesz ilyen, hanem csak egy-egy rövid szakasza, de nem lesz sétagalopp, az biztos. %. Köszönöm szépen, de legalább kárpótol a táj.
kérem szépen különleges helyre érkeztünk. Kecskék által őrzött hótorlaszos zár van. Hát nem várjuk meg a hóolvadást, a kerékpárosok el tudnak itt oldalt svisszolni, úgyhogy teszek én is így. Sziasztok! Na hát örömmel jelentem, hogy sikerült a csúcstámadás. 2072 méter magasan itt vagyok, és 2055 méter magasan végződik egyébként az út, és mutatom körbe a tájat. Több érdekesség is van. Itt van a Mangárt nevű csúcs, ez kb. 2600-2700 méter magas, és ott van a nyereg, és amögött Szlovénia van, és attól erre Olaszország, tehát én most Olaszországban vagyok, tulajdonképpen volt is ott egy pici határkő, tehát én most átsétáltam ide Olaszországba, és itt van a biciklim, ott van egy csúcs, most azt én megmondom őszintén, hogy melyik országhoz tartozik, és ajánlanám figyelmetekbe ezt a kis benéző helyet. Hát a kamerát kitartom, megnyugtatok mindenkit, hogy nem sétáltam el addig, és ott van ez a hatalmas völgy, ott van egyébként a Laghi del Fusine, azaz a fuzinei tavak, tehát ez a táj egészen döbbenetes, nagyon örülök, hogy megcsináltam ezt a napot. Nagyon régi vágyam volt, hogy virágos fürdőnadrágban hófalak mellett biciklizhessek, hát ma ezt Csőstől megkaptam, és ezzel a napot én azt gondolom, hogy be is végzem, még egy jó legurulás, egy jó downhill mindenképpen hátra van, hát valahogy vissza kell térnem Bovecbe. Ez a módja ennek, guruljunk lefele, gyertek velem! Még mielőtt elindulnék, 2 dolog. Ez a Mangárt út egy hurokban végződik itt, és ebből az irányból kötelező feljönni, és ebből az irányba kötelező lemenni, tehát egy egyirányú útról beszélünk, fogalmazzunk így, de ott van az a hófal. Azt nézzétek meg, és idáig tart, és ott megy tovább, tehát ezen jó biciklivel nem fogok átmenni, inkább ugyanerre fogok lemenni, hát senkit nem fog zavarni, mert lent le van zárva az út a hófal miatt, amiről már beszéltem korábban, illetve a másik dolog, amit még mindenképpen meg kell említenem, az az, hogy felöltöztem gyakorlatilag téliesbe, körülbelül 10 fok van, így biztonságosabb legurulni. Menjünk is! Just don't know yet. I'll put you under my spell, release the fire now. Come and read my mind now and forever. Read every line you never seem to. Chains on its streets you follow after. Else help you find what you've been looking for.
am a riddle of the modern times. I try to seek your attention whenever I like. Don't ever try to resist and break the warning sign. Let's bring your ideal world a little out of line. Come and read my mind, I'm forever. Read every line you never seem to. Chase all these suits you follow after. Those help you fight what you've been looking for. Come and read my mind, I'm forever. Read every line you never seem to. Chase all these suits you follow after. Those help you fight what you've been looking for. Na sziasztok, jó reggelt, üdvözlök mindenkit! Június 29-e van a helyszínünk, még mindig Bovec, Szlovéniában, és ma egy kicsit derűsebb felhőképre ébredhettünk, mint látjátok. És abban az irányban fogok elindulni egyébként, és a mai terv Cividale del Friuli lesz, odáig fogok el biciklizni ma. Közben van több vízesés is, meglátjuk, hogy mennyit lesz idő megnézni, de beiktatok, amit csak tudok, egy kb. 50 km kerékpározással megtűzdelt, nagyon kellemes túranapnak nézünk elébe. Nem magas hegyi nap lesz, de magas hegyekkel leszek körülvéve, majd látni fogjátok, tetszeni fog mindenkinek. Gyertek velem! Éltető víz vételezése következik egy Srpenica nevű helyen. Egészségünkre! Hát kérem szépen, van egy olyan szokás olasz földön, hogy alaposan kitáblázzák egy közelgő esküvő hírét az adott településen. Úgyhogy sok boldogságot kívánok én is Valentinának és Mikélének.
Sziasztok, kellemes délelőttöt, üdvözlök mindenkit! Most ismét a vonatról jelentkezem, csak egy napot ugorva az időben, és a mai cél a Monte Pizzok lesz, 1565 méter magasan, és a Stazione Alpago állomásról fogok nekiindulni, és a túloldalt Polcenikóba érkezem majd meg. A csúcson szerencsére nincsen erdősülés, vagy egy szerencsére, vagy sem, ezt mindenki döntse el maga, minden esetre a panoráma nagyon szép lesz, és nagyon szépen körbe lehet majd látni a vidékre. Tehát egy kellemes túranapnak nézünk elébe, nem egy olyan gyilkos szintemelkedéssel, kb. 1200 métert fogok kimászni, de ez sem lesz pispolta nyilván. Tartsatok velem, gyerünk! Na hát, aki látott már ekkora susnyásban ennyi birkát, azt tegye föl a kezét. Egyszer csak láttam, hogy mozog a gaz. Mondom, mi van? Hát ez van. Hát képzeljétek el, hogy volt egy olyan megérzésem, hogy ebben a festői panorámájú templomkertben csak lesz valamilyen csurgó, vagy forrás, vagy csap, vagy kút, és itt is van. Bingo! Na hát nézzetek mögém, az erdőhatárt elértük, ráadásul egy olyan szabályos vonallal, hogy én itt emberkéz munkáját sejtem, és akkor most jön az a táj, amiért igazán jöttünk, az a Kopár alpokaljai szektor. ...1565 méter magasan a Monte Pizzokot, az Alpok aljának ezt a csúcsát elértem, és mutatom körbe a tájat. Nagyon furcsán rétegfelhős idő van ma, ott több helyen is látszik, hogy esik az eső, és itt van a csúcs terület maga, tehát ez az, ami 1565 méter, vagy ott egy táblán 1570-et is olvastam. Itt van a biciklim, már egy kicsit ettem is, és rövidesen indulok lefelé. Részeiben elég nehéz volt a mászás, de összességében a szintemelkedést illetően mondhatom azt, hál' Istennek most már, hogy egy átlagos teljesítményt kellett nyújtanom. Ezek a túranapok egyébként egymásra is edzenek engem, tehát mondhatom, hogy jövök bele. Szóval ez már nem volt olyan nehéz, mint például az első ausztriai
szakasz. Egy nagyon kellemes lejtmenet következik, remélem, hogy ebből az esőből én nem kapok. Próbálom ezt elkerülni, tartsatok velem a továbbiakban is. Megvolt a lejtőzés, óriási a helyzet, sikerült egy teljesen másik faluban kikötnöm, Capella Maggiore a neve. Térképen tájékozódtam gyorsan, ez egy olyan 10 km arrébb van, mint szerettem volna. Na mindegy, gazdálkodjunk abból, amink van, és azt fogom tenni, hogy elbiciklizek Szaciléba, ez egy nagyobb városka, és két oka van annak, hogy oda megyek. Az egyik, hogy a fővonal mentén van, a vonat fővonal mentén, tehát az alvóhelyemre könnyen el tudok menni, illetőleg egy nagyobb város, tehát lesz egy főtere valószínűleg, és egy kellemes kis atmoszférája, tehát jó az, hogyha az ilyeneket meglátogatja az ember. És még egy dolog, mégis elkapott az eső. Többen is szoktátok ilyenkor kérdezni, hogy nem áztam el. Hát most mindenkinek tömbösítve válaszolok. De na hello mindenkinek! Ebben a szent percben megérkeztem Padovába, a kedvenc olasz városomba. Itt voltak a külföldi tanulmányaim egy fél évig, és emiatt nagyon megkedveltem ezt a helyet. És általában megszokhattátok tőlem, hogy valamilyen kis zenés bemutatót csinálok minden egyes nagyobb városról, ahova megyek. Ez most elmarad, mert arra gondoltam, hogy inkább járjuk körbe a számomra valamiért különleges és kedves helyszíneket, és egyesével ott mesélni fogok majd. Szóval tartsatok velem, egy kicsit rendhagyó bemutató jön. Nézzük! Az első helyszínünk nem más, mint egy elektronikai üzlet, ugyanis ezt megvásároltam. Az előzőt sikerült elhagynom a Mancasco környékén, így jártam sajnos. És itt pedig a Porta Portello látható, Padova egyik történelmi kapuja. És mutatom a következő érdekességet, valamilyen nagy buli lehetett.
Az olaszoknál ez szokásos, valószínűleg egy friss diplomás meghinhettek ilyen mini 500 eurósokkal. Sajnálom, hogy ezek nem igaziak, mert ha azok lennének, akkor a nyugdíjazásomon itt most elkezdhetnék szerintem gondolkodni. Következzen akkor a CLA, ahogy a helyiek hívják, Centro Linguistico Ateneo. Itt van az épület, ahova én részben egyetemre jártam, az óráim egy részét itt jártam ki, már főleg amikor sikerült bejárni, és itt pedig látható egy azóta megfestett, kifestett fal. Hát nagyon szép, és itt van mellette a főút. Aztán ritkaság, és főleg nyáron nem gyakori, hogy esik az eső. Most pedig egy személyes kötődésű helyet közelítünk meg. A 2017-es Budapest-Milánó kerékpártúrámon az egyik Padova táblára felvigyeztettem egy matricát, amit 3 évvel ezelőtt megújítottam. Hát nézzük meg, hogy most mi a helyzet. Critical Mass Debrecen. Egy minimális Bence by Bike még talán látszik. Hát van mit pótolni. Na, tehát a személyes kötődéseim közül az egyiket Padovából már be is mutattam, de aki azt hiszi, hogy ezt azért tettem, mert Padovában nincsen semmilyen magyar épület, hát az nagyon téved. Chiesa Cattolica Parrocchiale di Santo Stefano Re d'Ungheria. Az a Szent István király magyar templom előtt állunk, 60 évvel ezelőtt alapították, hát jókor jöttem, úgy tűnik, és ez nem más, mint a Szent István király tér. Ott van a tábla. Padova gyönyörű falfestményeiről is mindenképpen tegyünk egy rövid említést. Ezeket zömmel egy Kenny Random, illetve egy Alessio B. nevű utcai művész készíti el. Itt van például ez, vagy ez, vagy ez, vagy ez, vagy ez, vagy ez, ezek, ez, vagy éppen az örök kedvenc, a szerelmes párocska és a macska. És végezetül pedig Padova nagyobb tereit szeretném, hogyha megnéznétek velem. Rögtön itt van a Prato della Valle, ami egyébként Olaszország legnagyobb tere, és ha jól vagyok informálva, akkor Európa második legnagyobb városi teréről beszélünk, és 88 szobor díszíti ezt a bizonyos teret, és itt az egyetlen magyar mellett állok, Stefano Battoreo, azaz Báthori István szobra mellett. És egyébként hatalmas pontyok vannak a vízben. Most itt egyet sem tudok megmutatni, de higgyétek el. A tereket és a templomokat egyben talán könnyebb lesz. Egy pillanatra az előbb már láthattátok, ő lesz az Abbazia di Santa Giustina. És ő pedig a Basilica di Sant'Antonio di Padova. Nem szokott ilyen motoros előtere lenni, valamilyen találkozó lehet. Hát mindegy. Nézzük tovább. Akkor itt lesz a Piazza delle Erbe. Ennek kivételesen nincsen temploma. Akkor ez lesz itt a Piazza delle Frutta.
És végül, de nem utolsó sorban, ez pedig a Piazza dei Signori lesz, és fölötte pedig a Torre del Orologio, azaz óratorony. És természetesen nem csak ennyi Pádová, hanem nagyon kellemes kis történelmi belvárosa van, és gyönyörű, sikátoros utcák kötik össze ezeket a pontokat. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, a filmmel pedig haladunk tovább. Jó reggelt, napot és helyszínt egyaránt ugorva, most már július 4-e van, és immár Bolzánóból jelentkezem. Az Adige folyó partján vagyunk, itt egy átszótéren leparkoltam gyorsan reggel, hogy ezt a bejelentkezést meg tudjam ejteni, és a mai cél Merano, kb. 30 kilométert fogunk biciklizni, illetve két vízeséshez elmegyek, illetve megpróbálok elmenni a Cascata del Vilpianohoz és a Cascata Gargazzonéhoz. Utóbbihoz nem vagyok benne biztos, hogy olyan könnyű dolog felsétálni, majd ezt meglátjuk, hogy megvalósul-e, illetve a megvalósíthatóságot az is kicsit nehezíti a mai napon. Hogyha minden igaz, akkor 2 órától esni fog. Az előrejelzés nem egy exakt tudomány, úgyhogy meglátjuk majd, hogy pontosan mi lesz, viszont az Alpok egyik fő völgyében fogunk menni, és ennek megfelelően egy elég szép vidéket fogtok majd velem együtt látni, és akkor nézzük meg, hogy is néz ez ki. Kérem szépen, itt esemény van, a helyi rutinos öreg rókák is sorozatban fordulnak vissza. Trento felé nem lehet jönni, Merano felé viszont, amerre egyébként én is menni fogok. Nyitva van az út. Let the truth aside.
Két vízesést megnéztük, irány, Verano. Let the truth decide. Na sziasztok! A következő helyszínünk a Passo Brennero 1370 méter magasan. Ez egy olasz-osztrák határhágó. Megmutatom körbe nektek a tájat. Kellemesen felhőskés, hegyes részről beszélünk. Arra van egyébként Olaszország, erre pedig Ausztria. És akik látták az elmúlt filmjeimet, azok tudják, hogy már ötödjére vagyok itt. Az elmúlt 4 alkalommal mindig elvert az eső. Most lenne az 5. alkalom, hát lehet, hogy megúszom, lehet, hogy nem egy 2-3 óra csapadék szünet lesz. Ebben igyekszem legurulni Innsbruckig, és még 2 további közlemény, hogy akkor ezzel Olaszországot itt hagyom a túrán, illetve, hogy a táskámat, képzeljétek el, ki kellett cserélni, mert ezen a ponton a másik elkezdte sajnos megadni magát, de úgy tűnik, hogy ebben most bízhatok, és jó szolgálatot fog tenni, és ide az oldalára sikerült felbigyezteni ezt a külső részt, tehát a belsejét nem kellett annyira teletömködni. Na hát nagyon szépen köszönöm az eddigi figyelmet és a többit is. Remélhetőleg egy jó kis túranap lesz, bárhogy is alakul, a tájkép nagyon szép lesz, és 35 érdekes kilométer vár ránk.
Még mielőtt elindulnék a következő túranapra, itt vagyok már Innsbruckban, a hostelemnek az alagsorában. Itt van a biciklim, a biciklitárolót itt láthatjuk, és remélem, hogy a telefont meg tudom mutatni. 3 fok van, ha minden igaz, a Hanteniokon, ahova most biciklizni fogok ma. Ez az, ami fel fog húszni délután 18-ig. Érdemes lent kezdeni a mászást, mert melegszik az idő. És még egy csodálatos dolgot hadd mutassak meg, ezt a parádés disznót. Ez az, ami a kártyát rejti, amivel le tudtam ide jönni ehhez a kerékpártárolóhoz. Ez az, ami tartja. Hát jó, nagy, nehéz elhagyni. Mindegy. Induljunk neki a túrának, illetve először az odavezető útnak, ezt vonattal fogom megtenni, körülbelül fél órába fog telni, és onnantól pedig nekivágunk egy mászásnak, valamint egy csodálatos szurdoknak. Na sziasztok, jó reggelt! A helyszínünk immár Imst környéke, és a vasútállomás arra van, én arról jövök, és errefele fogunk majd menni, és oda felfele a hegyekbe. Egy földrajzilag viszonylag kis területet fogok majd bejárni, és az első célunk a Hantenjoch lesz, 1894 méter magasan, tulajdonképpen egy hágópont, és lesz még egy programja, illetve még 1+1 programja a napnak. A fő a Rosengarten Schlucht, ami egy gyönyörű szép szurdok, illetve Imstnek, ennek a kis osztrák városkának a megtekintése. Tehát ez a 2+1 program fogja nagyon szépen lefedni a napot, egy nagyon szép program lesz majd, gyertek velem, megéri! Mindig megdobban ám a szívem, amikor ezeket a hófoltos hegyoldalakat meglátom. Hát fantasztikusak ezek a hegyek itt fölöttem, szinte tényleg fölöttem vannak, bár az is igaz, hogyha rám esne egy ilyen pár száz tonnás kőtömb, akkor a sisak inkább csak design elem maradna a fejemen. És erre megy tovább az út, ott már látszik a hágópont is jobb oldalon. Megérkeztünk, a következő küldetés is teljesítve, 1894 méter magasan a Hantenjoch ezúttal kimászva. Erre van a nyugati oldal, erre pedig az én érkezési oldalam, a keleti oldal, erre fogok egyébként lebiciklizni is. És egyébként pedig egy 1969-ben átadott útról beszélünk, tehát egy 54 éves helyet sikerült letudnom, legyőznöm, és még 3 dolog van hátra, az egyik egy kellemes legurulás,
utána egy kicsi Imszti városnézés, és utána pedig a Rosengarten Stucht megtekintése. Kellemes lesz nagyon, menjünk tovább.
Na, kellemes délelőtöt, sziasztok! Innsbruck legfőbb sétáló övezetéből jelentkezem, és a mai terv nem más, mint a Havelekár csúcsa feljutni, ami az a bizonyos pont, ami ott van. És a mai egy pihenőnap egyébként, és hát akkor felmerül a kérdés, hogy mi ebben a pihenőnap, hogyha felmegyek oda, ami egyébként egy 2334 méter magas csúcs, hát nem másban áll a pihenő titka, mint hogy felvonóval megyek majd, nem pedig az itt látható biciklimmel. Szóval egy nagyon kellemes felvonós nap jön, ameddig egy kb. 200-300 méter, nem tudom pontosan mennyi szintemelkedés van, ezt kerékpárral fogom megtenni egyébként, és utána pedig jön a felvonós rész, majd egy kis gyalogszerrel fel is fogok jutni a Havelekár csúcsára. Gyertek velem, érdekes nap lesz, és utána holnap jön még egy pusztító nap, azt is látni fogjátok. Nos, itt 1905 méter magasan, a Seegrúvénél már körül is néztünk, és most irány a Havelekár csúcs 2334-en, vagy ahogy a helyiek mondják nemzetközi nyelven, Top of Innsbruck. Hát egy kicsit járatlan szektorba keveredtem, de nem baj, annál izgalmasabb.
És megvárt. Na jó reggelt mindenkinek, sziasztok! Július 9-e van, és fél 8 múlt néhány perccel. A helyszínünk Landeck, és a mai terv arra fele lesz majd, ott balra kell fölmenni az én völgyembe. Ez lesz a túrámnak a király etapja. Körülbelül 800 méter magasról indulok, és 2750-re érkezem majd meg, és a Kaunertaler úton tekerek majd fel. Hát vonja ki mindenki egymásból a két számot, és megtudja, hogy miért is nagy hal ez a bizonyos terv. Gyönyörű lesz, én már látom, hogy mi lesz ennek az egésznek a vége, egy pusztító és csodálatos túranap következik. Tartsatok velem, és egy szenzációs, panorámájú, látványvilágú napban lesz részletek. Gyerünk! És itt az örömteli pipa, a Kaunertaler Gletscher út nyitva van. Na és akkor itt engem levisz valamilyen kis mellékútra. Hát itt kezdődik a vadregény, ezeket a részeket szeretem igazán. Szintemelkedés tekintetében körülbelül fél útról üdvözöllek benneteket, 1750 méteres tengerszint feletti magasság környékén lehetünk. Mögöttem, illetve most már előttem itt láthatjátok az érkezési oldalamat, innen csinálom a mászást, hát parádésak a dimenziók, mondanom sem kell. És egy zárógáton vagyunk egyébként, és itt mutatom a túloldalt. Itt van egy bicikli, aki idáig látta a filmet, az valószínűleg már találkozott vele. Felmászok ezekre a kövekre, és akkor itt mutatom ezt a csodálatos duzzasztott tavat. Ott a bal oldalon fogok végig tekerni. Egy kb. 5 km hosszú szakaszon szusszanhatok egyet, és utána pedig ott a völgyben jobb oldalon fogok fölbiciklizni a Kaunertaler Gletscherhez, 2750 méter magasra. We shall meet amongst the stars. These are just the footprints left in the sands of time. Energy that travels here from the realms beyond the sun. If you want to get into it, you gotta get out of it. 1950 méter magasan vagyunk, ahogy a tábla is mutatja, és a 23-as hajtű kanyar fentről visszafele számolva, és hát mutatom, hogy mi a lényeg. Itt a kis pajtás, megmondja a tutit. Hát ha valakinek, akkor neki hinni kell, mégiscsak ő a helyi.
Up close, we can see this clearly. Imagination is the only gateway to pass the boundaries. Enjoy the bliss you find within. It's just an illusion. Rá, Bence! És már csak 5 hajtű kanyar. 4. 3. 2. Még 1. Na sziasztok! A 2023-as Alpok kerékpár túrámnak ezúttal mondjuk úgy, hogy vége van. Az utolsó mászást sikerült teljesíteni, és 2750 méter magasan itt vagyok. És itt van ez a bizonyos gleccseres rész. Ebből az irányból érkeztem, ez lesz a downhill oldala természetesen. És hát egy nagyon pazar tájat láthattunk, remélem, hogy átjött a felvételeken, aminek át kellett, és életem legnehezebb magashegyi mászásán vagyok túl, de hál' Istennek jól vagyok. Következzen a legurulás kellemes művészete, és ezzel be is rekkeztem a napot.
Hello. No chance. Traffic jam. It's a heavy traffic jam here. What is the process here? What can we do now? I think I have some place. I think you can go, we can try. I don't know. Will they get angry at me? What do you think? No, we were like going to them and they just stand. Okay. Fortune favors the brave. Let's try it. Goodbye. Hello. Servus. Na sziasztok, Innsbrucknak egy fő helyéről jelentkezem, ebből a sétáló utcás övezetből, és itt valamilyen népzenét játszanak férfiak, ez amit itt lehet hallani, és nagyon kellemes városrészről beszélünk, és árkádos megoldásokkal és minden egyébben, mi nem száll nekünk erre, és én itt köszönök el tőletek. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok ezen az egészen elképesztő túrán, és én azt gondolom, hogy akkor, amikor az ember útra kell, akkor valami olyasmi történik benne, hogy az érzékszervei által felfog valamit, azt átülteti magában érzésekké, élményekké, és én azt gondolom, hogy ilyen élményekből most busásan gazdagodtam. Szerintem ez átjött a filmen is, és köszönöm szépen, hogy megnéztétek, követhetitek majd a kalandjaimat továbbra is. Most elköszönök tőletek itt. Sziasztok! You used to paint your dreams with a paintbrush. You used to speak to all with a smile. Your smile makes me